Sziasztok! A mai nap Kiskörösre látogattam, ahol is a Rétes Fesztiválon azért veszek részt, hogy megtudjam, hogy mi a legfinomabb rétes titka, és milyen rétesek léteznek, miket készítenek a lányok és az asszonyok. Ezeket természetesen, mármint a recepteket meg is szeretném veletek osztani, úgyhogy először megtudom, hogy mi a rétes készítés titka, mi a legjobb töltelék, és aztán megmutatom nektek. Az káposztás lesz, ugye? Ha most nézem, nagyon jó. Hát, nézzük. Aha, itt vannak a töltelékek. Azt a mindenit. Ez igen. Már, túrod. Igen, gyönyörű. Milyen spárgás békönös? Azt a betyárját. Ha egy mondatba kéne bele zsúfolni azt, hogy mi a titka a rétes készítésnek, akkor mi lenne az a dolog? A töltelék! Azt mondja, a töltelék! Az a titok! A tészta! Azt keressük, hogy mi a rétes tészta titka, hogy mi az, amit esetleg így el lehet róla mondani. A jó kidolgozás, ugye? A jó liszt! Meg a jó liszt. Aha. A kidolgozás alatt ugye azt értjük, amit most ugye mutató, vagy amit pont éppen csináltok, ugye? Hogy az erős kéz azért, és ez nem galuska. Ha fénylik, akkor már jó a tészta, de addig nem. Na, tehát, hogyha fénylik... Amikor buborékot ver. Mikor már csöpög az eresz. Úgy. Nem sokára fog. Mikor már csöpög az eresz. Az hogy a csöpög az eresz? Az, hogy... Ja, hogy Gépről... Az gép. Az gép. A kéz az kéz. Ennyi. És a kéz által megy bele a lélek. Most éppen melyik fajta készül? Most a saját különlegességünk készül. Igen. És az milyen? Vaníliapuding emberrel. Vaníliapuding eperrel. Túróval. És túróval? Igen. Wow! Akkor ez egy jó, szaftos, krémes. Igen. Hű! Drága! Hello! Áruld el, hogy miért lett összekenve paradicsommal a rétes tészta? Mert pizzás rétes. Pizzás rétes! Pizzás rétes! Nagyon jó, ez nagyon tetszik. Kié volt az ötlet? Ennyi, itt az ötletgazda. Tehát, ami itt nincs rétesben, az nincsen. Nem is létezik. Hogyan is szólíthatom? Ica mama. Ica, ezt csak azért mondtam, mert hát tudom a nevét, csak hogy a nézők is értesüljenek róla, és annyira korát meghazudtolja, hogy igazából egy jó 30-at... 85, és elektromos motorral érkezett, csak mondom. De nem szed gyógyszer, ugye? Sokat dolgozott. Ennyi, ugye? Most következik a rétes tészta lebegtetése. Nagyon jó a lebegtetés. Azt, amikor mondta, hogy nem lesz rongyos, az mire szokták mondani? Hát erre. Ja, igen. Na jó, de ez most azért lett lukas, mert sokat... Már nyúlni nézze. Aha, és ennyire bírja. Nagyon jó. Akkor meg is szereztem a recept titkát őrző Ica mamát és Marikát. Igen. Mert hogy az receptet el kéne árulni, és igazából ők tényleg, hiszen számos alkalomkor már megosztottátok ugye a receptet, a hozzávalókat, most akkor itt ezen a platformon is, akkor Ica mama árulja el, hogy akkor először is a tésztát miből kell összeállítani, és miből mennyit tegyünk bele. Hát én 1 kiló lisztet szoktam, és a lisztet megszitálni mindig, hogy az levegős legyen, és 1 kiló liszthez hozzávetőleg fél liter, de ezt mindig a liszt minősége szabja meg. Tehát készítsük oda fél liter vizet, milyen hőmérsékletű legyen a víz? Meleg. Meleg. Hogy a kéz kibírja. Aha, tehát kézmeleg. Igen, mert a tészta, ha lehűl, akkor nem nyúlik. Hoppá, így jön az Ennek első. ez a titka. Ez az egyik titka. Igen. Jó, ha benne van a víz, meg a liszt, mi kell még hozzá? És akkor egy kis só, a vízbe föloldani a sót. Igen. Utána ráönteni a gépbe. Én egy pici élesztőt szoktam, mert nem mindig egyforma a liszt, és ha nem nyúlik,
akkor is jó a rétes, mert az élesztő Nyújtja. megújítja. Tehát ott kicsit a sikert tudjuk akkor ezzel motiválni, Így van. hogy úgy mondjam. Igen, Hát jó, igen. hát ez ilyen apróságokon múlik. Mikor félig összeállt a tészta, akkor érzi az ember a kézzel, akkor a 1 kiló liszthez körülbelül 1 kanál zsír. Aha, milyen zsír? Tésztába. Sertés, Disznózsír. liba, disznózsír, Mindegy, jó. mindegyik jó. Jó, ha benne van a zsír is, akkor mi történik? Azzal is Akkor eldolgozzuk? nagyon jó eldolgozni csomómentesre, és akkor már mikor dolgozza, akkor látni, hogy nyúlik, hogy kére még vizet, vagy túl híg, ha túl híg, az se jó. Aha. Tehát azt a tészta állaga Érezni szabja kell. meg, azt érezni kell. Jó, akkor Igen. tojás, meg ilyenek nem teszünk Hát bele. legújabban nem teszünk tojást. Igen, hát egy drága, 2 kevés van, hát most akkor minek Így bele, van, hát. ugye? Jó, akkor most azt szeretném kérni, hogy akkor készítsük is el ezt a tésztát. Oké, akkor viszont ez az a recept, amit bárki ki tud próbálni, és én azt javaslom, illetve mi is azt tanácsoljuk, hogyha nem készítettetek még otthon rétest, akkor próbáljátok ki, mert egyébként nem olyan nagy időtöltés, nem nagy időigényű, viszont egy eszméletlen jó dolog, amikor... És így, meg Ojjajjajjaj, ez igen. És már- rádobjuk, de be van. Hát gyorsabb, mint én. De ez hihetetlen. Az is nagyon fontos, ugye, hogy legyen egy ruhával kibérelt. Igen, az asztalon Asztal? legyen Megszórt. asztalterítő, és előtte megszórjuk liszttel azért, hogy ne ragadjon oda a tészta. És itt a technika. Hoppa, mutassuk meg, hogy nem így, nem gyűrűs kéz, így. Aha, így. Mindig Aha, kézfejjel. itt van, nézzük, mert itt van, haló. Aha, ez És az. milyen jó kis buborékos a Mert tésztánk. így ugye lehet húzni magával a Hú, kézfejjel. ez nagyon jó. Nagyon jó lett a Nagyon jó. tésztánk. Gyönyörű. Gyönyörű. Várjál, itt kihúzzuk, Aha. mert ennek itt nem szabad ilyen vastagnak lenni. Aha. Egyébként Igen, annyit még most elmondanék, hogy a János Vitéz Látogató Központ előtti kertben vagyunk, ahol van egyébként Igen. egy templom is, úgyhogy Az tényleg. evangélikus templom, ahol Petőfi Sándort keresztelték. Tehát az az evangélikus templom, hallottátok, ahol Petőfi Sándort keresztelték, mert hogy ugye itt van nem messze a szülőháza is, Így van. ami szintén felújítás alatt van. Most Jó. ennek is van technikája. Na mi a technika? Gyerünk csak Ez, ide? Hoppá! gyerünk. Ennek van valami Ez szakkifejezése? így, Aha. Ez hogy ne vastagot szedjünk le, mert akkor sok a hulladék. Nem szabadott. harangszóra lett a vége. Az egyik szélét földobjuk azért, mert erre tesszük a tőteléket. Most káposzta, ennél nem probléma, Aha. de ha alma, akkor átázik a tészta hamar. Így. Tehát ez is nagyon fontos. Itt a szórófelület, ott pedig akkor egy csíkba lesz ugye Hát így végighúzva. van, Ugye? de hogy a tésztán legyen mindenütt, szélébe többet teszünk, mert az is ehető. Aha. Na, ezzel meg vagyunk. Jó. Akkor ezt a két szélit Igen. főhajtsuk. Úgy. Aha. Ne legyen kemény itt a vége, ezt is egy kicsit be kell. Azért újból be kell. Aha. És ő micsoda? Állj. Zsír és tejföl. Milyen arányban? Hát én külön szeretem. Külön, Én de- külön a zsírt, külön a tejfölt. Lehet úgy is, meg lehet Jó, én így. jobban szeretem úgy, mert úgy tudom szabályozni. Mennyi zsír, mennyi tejföl? Hát csak úgy. Csak úgy, hogy legyen így rajta. Tehát mondjuk Na, a kiolvaszt az másik ember az mondjuk asztalterítő. 10 a zsírt, meg 3 evőkanál Ahhoz, tejföl. hogy jó Igen? legyen, így nagyon ki kell húzni. Ki kell húzni. Aha. És úgy teszi vissza. Aha. Várjál. Aha. Nem baj, majd a végére jó. Igen. Megint egy kenőcs. Így. Lehet. Aha. Ha nem tökéletes, lehet rajta igazítani. Aha. Nagyon. Kész. Gyönyörű. Hopp, egy fontos momentum, most egy kis szurkálás. Igen, mert Aha. ahogy sül, akkor eldobja magát. Igen. Hozz csak erőt. És akkor itt még lehet, ha rövid,
akkor lehet rajta igazítani, Aha, meg lehet nyújtani még most. így kézből, aha, kis nyújtás. Aha. Jó, kész is. Gyönyörű. És akkor tetejére Most még egy megint szintén egy kenjük. kence. Tejfölös, Hogy ne száradjon ki a teceje. na viszont a tetejére összekeverjük a tejfölt a zsírral. Zsírral. Én Tehát nem így szeretem, mert én nem tudom szabályozni, és az se jó, ha csúcsog a zsír. Aha, mert hogy nyilván, hogyha szabadba készíti az ember, akkor szárad a tészta, talán még Persze. kell is rá, de hogyha bent De készíti a otthon lakásba, is kell, talán nem. otthon is kell, mert megszárad, ugye egy tepszigén nem gyújtsuk be a sütőt. Ha persze. Ha több tepszi van, akkor mire a utolsóra sor kerül, megszárad. Tehát megkenni meg kell. Meg kell. Jó, mert akkor ezt így bekészítjük, jön a következő, az is be van tekerve, és addig megy, amíg el nem fogy a tészta. Jó, tehát ez a rétes széle, ugye, amit leszettünk. Igen. Ebből mit lehet még készíteni? Hát az első szélibi ugyanúgy rétest, Aha, csak ennek pihenni kell. és ha levesszük a szélit, és csinálunk belőle rétest, és annak a széliből, Annak a széliből jön a paprikás, vegettás, tejfölös töltelék. azt hogyan kell készíteni? Tehát, hogy csak a összekeverjük? tejfölbe keverünk egy kis paprikát, egy kis vegettát, Igen. és akkor jó vastagon megkenjük, és föltekerjük, kisüssük, az finom. Azt a... Nálunk aha. a menyem azt szeretik a legjobban. Az a legjobb, ugye? Igen, ki fogom próbálni. Másik? Próbálja ki. Igen. Finom. A szélek szélibi, mikor már nem nyúlik. A másik, hogyha ki van sütve a rétes, ugye vendéget várunk. Vasárnap nem állunk neki rétes sütni, azt megsüssük pénteken vagy szombaton, hűtőbe tároljuk, és akkor, amikor itt a vendég, akkor mikróba főmelegítsük. Aha, hoppá. Na. És az ugyanolyan, mintha akkor sütöttük volna, sőt, Na, akkor be van tekerve a rétes, tepsibe van téve. Hány fokon, hány percig sütjük? 200 fokon, hát körülbelül 20, az attól függ, hogy milyen a sütő. Hát igen. Rá kell nézni, ha rózsaszín, akkor kész. Akkor kész. És az is nagyon fontos, hogy milyen, tehát légkeveréses funkció, alsó-felső sütés, mert hogy ezek a modern sütők már... Felső, Mert az nem de szárít. Nem szárít. De hogyha ilyen jó be van, akkor jó a légkeverés. Akkor jó. Na mindegy, akkor tegyük be légkeveréses funkcióra, vagy alsó-felsőre. Hát kísérletezzük ki, hogy kinél melyik a jobb. Kinek a sütője milyen? Igen, de 200 fok azért az legyen meg. Az kell. Jó, és akkor középső rátszint. Középső. Középső, ugye? Na jó, hát akkor irány a sütő, aztán hozzuk vissza a megsült friss réteseket. Nagyszerű. Akkor egy kis kóstoló. Aha, kis káposztás rétes. Már kóstolják is a kedves vendégek. Aha, ham. És akkor, hogy milyen? Finom vagy nem finom? Nagyon finom. Nagyon finom, és még a beszéd is nagyon jó. Strudel. Ja, szuper. Ah, szuper. Hát így, ennyi. És közben hölgyek is visszajöttek, hát azt mondják, hogy szuper, imádják ezt a receptet. Nagyon jó, igen. Megjöttünk a segítséggel. Igen, na most elkezdtem már így Nagyon ügyes felszeletelni. vagy, nagyon szép szeleteket tudtál vágni Ugye? ezekből a finom rétesekből. Viszont ugye itt van ez a kis táblátok, igen. hogy Város Alapítók Napja és Országos Rétes Fesztivál Kiskörös, ugye? 21. Rétes Fesztivál. 21. volt, ugye? Nagyon jó. Finom, jó lett. Nagyon. Akkor akkor egészségükre, hát ne nekem, a hölgyeknek, mert ők készítették, én csak tanulok, mint ahogy önök is, ti is. Gyönyörűek ezek így. Hát, azt a mindenit. Kicsit nem figyel oda az ember, és már egyből rárepülnek a turisták is. Ez a jó rétes titka, ugye? Hogy hamar elfogy. Onnan ismerszik meg. Hát azt nézem, hogy a város apraja nagyja, most mindenki rétest eszik, és réteses lázban ég. De hát ugye ezt lehet folytatni, mert otthon is akkor mindenkinek azt ajánljuk, hogy próbálja ki ezt a receptet, és készítse el otthon, mert nem egy ördöngősség, ugye? De ha először nem sikerül, próbálja meg másodszor, harmadszor, majd sikerülni fog. Ennyi, akkor ez legyen a végszó. Minden jót, köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok, és köszönöm nektek is. Azt is. Lehettünk. Elvigyük meg.
kisültek a rétesek, és hát ebből most mindenki kap egy kis kóstolót. Íme a túrós, a káposztás, a túrós, a káposztás, a túrós. Nem, számtalan, nem tudom megszámolni, hány fajta rétes van. Lányok, ti tudjátok, hány fajta van? Nem. Na, én megszámoltam, 21. 21 fajta rétes sikerült most tálcára tenni, úgyhogy megnézzük, hogy akkor ki mit szól hozzá. A közönség fogja eldönteni ugyanis, hogy ki lesz a bajnok. Bár egyébként ez nem egy verseny, de azért én hirdetek győztest. Igen. És akkor természetesen nem is jöttem egyedül, hanem akkor behoztam a tálcán a felszeretelt réteseket, és itt van a polgármester úr is, és most itt akkor mindenki előtt szeretnék gratulálni ahhoz, ami a hagyomány megőrzését, ápolását jelenti, hiszen ez igen fontos a mai világban, hogy itt ezek a mosolygós fiatalok is, akik itt fogják a rétest, magukba szívják azt, hogy igen, a rétest készíteni, a hagyományt ápolni, az bizony kell, és nagyon jó dolog. Mind a 21 csapatnak gratulálok, mert mind a 21 rétes megnyerte a legjobb díjat, mindenki első lett. Gratulálok nektek, köszönjük, hogy itt vagytok, és mindenkinek jó kóstolást kívánunk, és előre elnézést kérünk, akinek most nem jut. Az készítse el otthon, hiszen készítettünk egy receptvideót, amit majd meg lehet nézni. Sziasztok! Tessék, tessék a kóstoló.